Üdv prepperek! Ebben a videóban ismét egy fejlámpát szeretnék nektek bemutatni, mégpedig a Brainite HC01-es típusát. Nem egy akkora kapacitású fejlámpa, de érdemes megvizsgálni, hiszen az ultra könnyűsége az, ami az előnye ennek a lámpának. Sokan ugye nem készülünk hosszú éjszakai túrákra, hanem csak éppen azért tartunk magunknál fejlámpát, hogyha esetleg ránk sötétedik. Én azt gondolom, hogy ennek a lámpának sok előnye van, többek között az egyik az, hogy elég könnyű. Úgyhogy ebben a videóban erről lesz szó, gyertek, tartsatok velem! Itt is van a mi kis Brainite dobozunk. Nagyon egyszerű, letisztult, igazából nincs feltüntetve, hogy milyen lumen, egyszerűen csak egy fejlámpa. HC01. Na, hát így nyílik a mi kis lámpadobozunk, és mindjárt elénk tárul maga a lámpa. Na de feltűnhet, hogy elég karcsú lenne a doboz tartalma, csak ennyi lenne. Nézzük meg, hogy mi van a doboz aljában. Úgy néz ki, hogy valamilyen kukoricakeményítős ez a doboz, úgyhogy gratula, hogy a környezetvédelem már szempont a Brainite-nál. És kapunk egy USB-C, USB-A kábelt, illetve kapunk user manuált, egy garanciakártyát, és a szokásos módon egy kis reklámanyagot. Nézzük meg, hogy a lámpánk egyébként egész tetszetős, maga a kis tokja. Műanyag, tehát valamilyen ABS műanyag, egy ilyen gumírozott anyaggal. Hát nem tudom, hogy maga ez az anyag mennyire tartós. A tapintásra nekem olyannak tűnik, ami egy idő után ragacsossá válik. Remélem, hogy ez nem az a típus. Ugye itt a tetején helyezkedik el a két gomb, amit írnak is, hogy hosszú gombnyomással lehet így van, ki is oldottuk a billentyűzárat. Tehát feloldottuk most a lámpánkat. Na de nézzük meg, hogy mi ez a föltekert valami itt. Hát ez nem más, mint a fejpánt. Ezt a kis hevedert, vagy nem tudom, ezt a kis pöcköt, ha megnyomjuk, akkor eltávolodik a racsnyitól, és könnyen lehet beállítani pozícióra. Itt a fejpánt részénél nem titok, én már fölvettem és felpróbáltam, de ez a két éle, ez nem igazán kényelmes. Tehát persze megszokja a homlokunk, hogy rajta van, de mivel hogy nem a gumírozásra fekszik föl a homlokunk, hanem erre a két érre, nem tudom, még hosszabb távon nem volt vele tapasztalatom, de nekem nem volt kényelmes. Ez egyébként hátul, ez nem érződik. Tehát még kis fejen is, ugye, ahol mondjuk nagyobb a, bár ilyen kis fejjel szerintem nem nagyon veszik föl, mondjuk egy gyerek koponya méret kb. Ekkora, ez nem nyomja annyira a tarkonkat, hogy zavarna. Na, de vegyük szemügyre magát az eszközünket, kapunk két gombot, ezen az oldal pedig kapunk egy töltőcsatlakozót, egy USB-C töltőcsatlakozót, ez egyébként szigetelt maga a C csatlakozó, de elég jól tömít ez a kis sapka. Hoppá, bekapcsoltam a terítőfényt. Magát a lámpát azt így tudjuk igazából teljesen 360 fokba körbe pörgetni. Ez azért is fontos, mert ugye itt helyezkedik hátul el a mi akkumulátorunk, ami egyébként cserélhető, tehát lehet kapni ilyen standard akkumulátort a Brainite-tól, és akár ki tudjátok cserélni, és egy föltöltöttet magatokkal visztek, akkor egyből tudjátok cserélni, de amint látható, elemmel is működik, tehát 3-ás elemből 3 darabot kell belerakni, nyilván a polaritásra figyelni kell, és akkor elemről is üzemel a készülékünk.
Itt egyébként ez a gumiház, ez teljesen lejön ide a szélére, és ez a hátsó fedőlap, ez tulajdonképpen erre a gumiházra beleékelődik, így szigeteli. Az akkumulátorról még annyit szeretnék elmondani, hogy egyébként egy 1200 mAh-órás akkumulátor található az eszközben, ami 45 óra futási időt enged meg a készüléknek, természetesen nem a turbófénnyel használva. Na de térjünk is rá magára a fényszórónkra, ami egy hagyományos lencsével ellátott Luminous LED, 126 méter távolságra képes elvilágítani, és a LED-et pedig ezzel a fönti gombbal tudunk bekapcsolni. Ha hosszan nyomva tartjuk, akkor szépen itt a fokozatokba tudjuk állítani a készüléket, ha megnyomjuk, akkor pedig kikapcsol. Ahhoz, hogy a derítő fényünket bekapcsoljuk, ami egyébként 60 lumen fényerővel képes világítani, ő már kevésbé színvisszaadó képességű, de egy kellemes fény ez is. A fokozatokat hosszú gombnyomással tudjuk előhívni, ha pedig a piros fényt szeretnénk bekapcsolni, akkor kétszeri megnyomással tudjuk ezt megtenni, és szintén a fokozatait hosszú gombnyomással tudjuk. Be tudjuk kapcsolni mind a két, ez most a stroboszkóp volt, kétszer nyomtam meg ugye a bekapcsoló gombját, és így a stroboszkóp funkció jött elő, de be tudjuk kapcsolni azt, hogy mind a derítőfényünk, mind pedig a távoli fényünk is bekapcsoljon. És hát, mint láthattátok, igazából a derítőfény mellett be tudjuk kapcsolni a távoli fényszóró mellett be tudjuk is kapcsolni a piros fényt is. Na de nézzük meg, hogy milyen szögekben világítanak ezek a ledek. Vegyük elsőre a távoli fényünket, ami hát 100 fokba veti a fényt, és látjátok, van egy fókuszált fény, de egyébként nagyon jól szórja is körbe. Persze, hogyha bekapcsoljuk magát a derítőt, akkor ez még inkább szétszóródik. Most jelenleg jól látható, hogy mennyivel melegebb fényű a fókuszált reflektorunk, mint a derítő reflektorunk. De kapcsoljuk ki most a fókuszáltat, mert kíváncsi vagyok. Hát döbbenetes, egyébként nagyon szépen derít. Tehát, hogyha ide rakjuk a szögméréshez, majdnem azt kell mondjam, hogy 180 fokba, ha nem is pontosan, de minimum 150 fokos szöget bezár maga a fényünk, és hát itt lehet látni is, hogy a lámpa, ahogy halad, úgy szépen. Hát ez egyébként rendkívüli jó, mert nem kell leállítani, tehát előre is szépen világít, és közben a lábunk előtt is tökéletesen látjuk a tereptárgyakat. Most pedig nézzük meg, hogy hogyan tudjuk tölteni az eszközt. Ezt a kis dugót eltávolítjuk, segítségül hívjuk ezt a kis powerbankot, és nézzük meg a feszültségfelvételt. Különösebb információkat egyébként nem találtam róla, hogy mennyi idő alatt tudja feltölteni, de azt mondja, hogy 5 volt 1 amperrel tölthető. Ugye ez 1200 mAh, az akkumulátor elég gyorsan föl fogja tölteni ez az akkumulátor, és ugye 45 óra üzemidőt ígérnek, ami azért szép teljesítmény. Most pedig nézzük meg, mert a súlya az elég jónak mondható a maga kis 65 grammjával, de nézzük meg, hogy ez valóban így van-e. Hát nézzük meg, ezt a mérleget nullázzuk le, és jaj,
Én nálam 94 g. Igen, valószínű, hogy akkumulátor nélkül értendő a 65 g. Nézzük meg, hogy hát így is inkább 67, de ezt vegyük be annak, hogy a mérlegem azért nem egy patikai mérleg, tehát akkumulátor nélkül 65 g, akkumulátorral meg inkább 95 g. A lámpánk IP66-os védelemmel van ellátva, ami 1 méterig vízálló és 1 méter leesést is ki kell bírjon. Nos, várjuk meg az estét, és nézzük meg, hogy éjszaka hogy teljesít. Nos, srácok, láthattátok ennek a Bright Night-nak a fényét. Én szerintem elég meggyőző volt. Úgymond igazán könnyű, tehát én azt gondolom, hogy futóknak is, éjszakai sportolóknak is kifejezetten ajánlom, hiszen az üzemidő arra bőven elég lesz, hogy mondjuk egy futóedzést meg tudjál vele tenni, akár terepen is, tehát ugye terepnél kifejezetten jól jön az, hogy nem csak egy derítőfényed van, hanem van még egy spotfényed is. Az én homlokomnak nem túl kényelmes, aztán lehet, hogy más ez nem problémázik rajta, de nekem ez a két perem, itt amit láthattatok a kicsomagolásnál is, az nekem itt nyomja a homlokomat, tehát hosszú távon nekem ez nem volt túl kényelmes, de mondjuk ha sapkára veszem föl, akkor igazából nyilván ugye meg se érzi az ember. A lámpának a linkjét be fogom rakni a videó leírásába, úgyhogy keressétek. Ha szeretnétek támogatni, akkor a linkre is kattintsatok rá, hadd lássa a gyártó, hogy azért megnéztétek, hogy ugyan mennyibe kerül. Ha tetszett a videó, akkor egy lájkkal mindenképpen ne felejtsetek el támogatni, ezt előre is köszönöm szépen. Ha nem vagy még feliratkozva, akkor nézz körbe a csatornámon, sok érdekes dologgal foglalkozom, úgyhogy gyere és tarts velem a következő videóban is. Addig is erőt, reménységet mindenkinek, sziasztok!